Immár harmadik éve támogatja a Lafarge Királyegyházi Cementgyára a média építészeti díjat. Számukra mindez azért fontos, mivel ott az új építészeti trendeket mutatják be közérthetően. A Lafarge számára abszolút a fenntartható építészet az a középpontban van, és ez a rendezvény ez mindenféleképpen ezt is támogatja. Csak úgy, mint a mi kezdeményezésünk a Lafarge Hold cím díj, ugye ami 2 millió dolláros összdíjazású díj, és most szeptember és november között az idei évben jönnek ki majd a világszinten a győztesek. Így például Európában is kiderül, hogy a magyarországi pályázók közül van-e valaki, aki a nyertesek között lesz majd. A Lafarge Cement Magyarország az idén egy hatalmas elismerést is bezsebelt, ugyanis az ipari létesítmények kategóriában első díjat kapott a környezetbarát modern technológiát felvonultató üzeme a Királyegyházi Cementgyár miatt a FIAPCI Nemzetközi Ingatlanfejlesztési Nívódíj pályázatán. Itt a környezetbarát technológia az a zsűri szempontjából egy fontos pont volt, hogy milyen fenntarthatóan működik maga a gyár, és azért is vagyunk büszkék erre a díjra, mert abszolút mértékben a társadalmi felelősségvállalás és a fenntarthatóság megjelent ebben a díjban, és díjazták az eddigi munkánkat, úgyhogy úgy gondoljuk, hogy jó úton haladunk, és abszolút összhangban vagyunk a médiaépítészeti díjával is. A Lafarge ügyfeleknél is fontos szempont a fenntarthatóság, ugyanis a beruházások is ebbe az irányba mennek. Egyébként a Királyegyházi Cementgyár építésekor is a fő szempontok között szerepelt a kompaktság, és az, hogy minél kisebb területet foglaljanak el a mezőgazdaság elől.